Bocsi, tedd már el, létszi. Parancsolsz? Kivakítod a szememet. Jó. Pillanat. Tedd már el azt a szart! Hihetetlen, milyen emberek. Basz vannak. meg. Itt telefonálsz. Basz. Na jó, nekem elég ebből. Most azonnal kitakarodsz innen a moziból, és hogyha még egyszer meglátlak a mozi területén, agyonban. Bocsánat, elnézést. Elnézést, szabad lesz? Köszönöm, ne haragudjon. Bocs, elnézést. Elnézést, vagy... Bocsi, leülhetnék. Hát üljél le, kiakadályozom. De ide szól a jegyen. Ja, ugyan. Nem tök mindegy, az egész maradék sor üres. Üljél már le! De most miért puffogsz? Direkt elnézést kértem. Légy szíves, ne pofázzál, néznék a filmet. És akkor mi van, Max? Lemaradsz az elejéről. Nagy kunst! A lófasz! Fél órája megy a film, takarodsz kifele! Azt hiszed, hogy még neked állhat fejem, miután te késtél? Az meg nem hiszem el, hogy mindig kifogom az ilyeneket. Ja, figyelj, szólj rá. És mit szóljak rá? Szígyam le azért, mert nevet. Mit? Ez a zavaró amellett? Figyeld! Figyeld, jó lesz. Most nagyon figyelj! Most, látod, ott volt! Mondtam így, látod? Ugye milyen jó volt? Olyan izgalmas ez a film. Figyelj, milyen durván fog meghalni. Ne norráld már végig! Elég! Takarodjatok! Ki innen mindenki! Tökéletes. Bocs. Hova a francba mész, öregem? Hát ez egy Marvel film, még van egy jelenet! Elképesztő. Nem normál. Amúgy megnézem YouTube-on. De gáz vagy. Hú, basszus, szar van.